Sziasztok! Stargame vagyok, és ma megismerkedünk az egyik legkedvesebb barátommal, Józsival. Köszönj nekik, Józsi! Sziasztok! Sziasztok, videót nézzük! Hello! Jól van. Ügyes vagy. Most jöjjön egy-két alapkérdés. Hogy hívnak? A Józsi, nem? De, jól van. Mi a kedvenc állatod? A Józsi. Oké. Kedvenc színed? Hát mi az a szín? Hagyjuk. Hány éves vagy? 47. Rendben. Jól van, megismerkedtetek Józsival. Józsi, köszönj el! XD.